Cukrozott gabonapelyhet az 50-es években Amerikában gyártottak először, de ma a világ minden táján megtalálhatjuk a reggeli étkek között. Vannak, akik minden napot ezzel kezdenek. Ez a bizonyos cukrozott gabonapehely féleség búzapehely, kukoricapehely és granola keveréke. A pelyhek fele cukrozott, a többi nem. De a granolában van még méz, zappehely és rizs is. A kukoricapelyhet kukoricaszemekből állítják elő. Kimérnek belőlük egy bizonyos adagot, és egy nagyüzemi kuktába rakják. A kezelő lezárja a fedelét, és a rendszer vizet és ízesítő anyagokat szivattyúz közvetlenül a kuktába, ami az egyenletes hőeloszlás érdekében még forog is. Körülbelül 3 óra alatt a szemek beisszák a vizet és megpuhulnak. A kuktából kikerülő kukoricát egy szállító csiga a szárító felé továbbítja. Bizonyos mennyiségű búzaszemet is megfőznek víz és ízesítő anyagok segítségével. A búzának mindössze 1 óra kell a forgókuktában. A kukoricához hasonlóan a búza is jelentős mennyiségű vizet vesz fel, miközben megfől. A szemek nedvességtartalma nagyjából 30% a kuktából kijövet. A szárító felé haladva összekeverik a búzát a kukoricával. A szárítás során a nedvességtartalmuk 19%-ra csökken, ezzel éppen megfelelő állagúak lesznek a pelyhesítéshez. A szemek egy malomgépbe kerülnek. Ebben 2 nagy henger forog egymással szemben, olyanok, mint amilyenek egy úthengeren vannak. A szemek ezek közé a hengerek közé hullanak be, amelyek több tonnás erővel összenyomják őket és gabonapelyhekké lapítják. Eközben a búzapelyhek világosabbá válnak, a kukoricapelyhek pedig még sárgásabbak lesznek. Ekkor ezek még mindig puhák és eléggé íztelenek. De a pirítósütő, amin áthaladnak, kellően ropogóssá teszi őket. A magas hőmérséklet a pelyhek nedvességtartalmát is lecsökkenti, a kezdeti 19%-ról 3-ra. Így néznek ki a pelyhek pirítás előtt és után. A pirítás nem csak ropogósabbá teszi a kukorica és búzapelyheket, hanem a színüket és ízüket is javítja. A futószalagon aztán lehűlnek. Menet közben ketté osztják a gabonapelyheket. Egyik részük a cukorbevonat készítő részleg felé, a többi pedig az ízesítő részleg felé megy tovább. Egy dobban keverik a pelyheket, miközben egy szórófej granolaszerű ízesítéssel permetezi be őket. A pelyhek másik fele egy cukorbevonat készítő dobba kerül. Egy szórófej cukros vízkeveréket oszlat el rajtuk, miközben a dob forgatja őket. Aztán egy szárítón haladnak át, ahol a cukor dérszerűen szárad rá a pelyhekre. A cukrozott és ízesített pelyhek aztán újból egy futószalagra kerülnek. Ennek rázó mozgása segít őket összekeverni. Hogy táplálóbb legyen a keverék, mézízű granolát adnak hozzá. A granola egy külön futószalagon érkezik, de végül a cukrozott és ízesített gabonapelyhek közé kerül. Ez az adagolócső szórja a granolát a pelyhek közé. Ez a cukrozott gabonapehely most már eladásra készen áll. Egy töltőgép bizonyos mennyiséget adagol egy folyamatos műanyag tasakba, aminek a végeit menet közben hegeszti le. Majd mechanikus karok dobozokat vesznek fel, kinyitják és egy futószalagra helyezik őket. Tolórudak segítik a gabonapelyhet a dobozokba, melyekre már rányomtatták a lejárati, illetve egyéb információkat. Fúvókák ragasztót juttatnak a doboz megfelelő helyeire, majd egy oldalsó vezetősín bezárja a ragasztott részt. Ennek a cukrozott gabonapehely keveréknek az előállításához körülbelül 5 órára volt szükség. Most már nyugodtan ehetünk ilyet reggelire, hiszen tudjuk, hogy hogyan készült. Jó étvágyat ehhez a sok magos madár eledelhez. Ezzel bátran kukoricázhatnak.